És most fotóska, most ugye fölemelem, nagyon jó kép, lábujjam mozog. Testmozgással zárult a könyvtár egyik őszvégi előadása. Az intézmény Monspar Saroltát hívta meg városunkba, hogy a testedzésekben gazdag mindennapok öröme címmel tartsa meg vetítéssel egybekötött előadását. A könyvtárban sokan voltak kíváncsiak az egykori futónő előadására, a megszokott látogatókon kívül új vendégek is csatlakoztak a hallgatósághoz. Monspar Saroltát Tóth Marianna köszöntötte. Gyönyörű. Magam személyes, szubjektív élményét, hagyd mondjam el, vagy hát érzését, én leginkább az újrakezdésért szeretném őt nagyon-nagyon teltem tisztelem, és szeretném, hogyha erről beszélne, hogyan lehet újrakezdeni olyan nehézségből, olyan helyzetből, ahonnan ő is újrakezdte. Mert mindnyájunknak ez nagyon tanulságos, biztosan még azon túl, amit majd hallunk, de erről is én személyesen szeretném ezt megkérdezni, hogyan lehet ezt újrakezdeni ilyen állapotból. Monspart Sarolta tájfutó világbajnok, 14-szeres, sífutásban 6-szoros magyar bajnok. Az első nő Európában, aki 3 órán belül futotta le a maratoni távot. Aktív sportpályafutását kullancsokozta betegség miatt kellett befejeznie. Sarolta ezután is a sportnak szentelte életét, a MOB alelnökeként a szabadidős sport tagozatának elnöke is. A felnőtteknek vagy azt mondjuk, hogy naponta 1 órát kicsit aktívabban kéne valamit mozogni, gyalogolni, stb. De ami egy jobban megfogható, hogy ti itt felnőttek, ilyen középkorú igazi felnőttek, hetente 3-szor 180 mínusz az életkor, percenkénti pulzus számmal sportoljatok körülbelül 3-4 órát, 1 órát. Mennyi is? Hát ha 70 éves az ember, akkor már csak 110, az már nem egy nagy pulzus. Nekünk van nagyon régóta egy gyalogló futó női klubunk, és nálam a szingli lányoknak a futókör irányával szembe kell futniuk, és ez azt jelenti, hogy akkor most nézzük a jó hapsikat. És jön végre egy megfelelő. Körülbelül 8-10 méterrel előtte elesem. Nem közvetlen előttem, akkor csak átlép és megy tovább. Hát nincs ideje. Hát ott a lendülete. Tehát 8-10 méter. Ó, föl kell segítenem. És akkor föl segít. Szemébe nézek. Kurva jó hapsi, bocsánat. Nagyon jó hapsi. Jaj. Nagyon jó hapsi. És nagyon nagy bajom van. El kell, hogy kísérjen az öltözőit. Addig kiderítem, hogy félszerető, sok gyereke van, nem, normális. Tehát addig kiderül, hogy cserélünk-e telefon, vagy mélyt, vagy nem cserélünk. Ha ott rögtön így közelről már nem is annyira jó, akkor leporolom magam, megköszönöm, és megyek a következő áldozaton felé. Az előadás után rövid testmozgás és gimnasztika következett, ahogy ezt az előadó ígérte. Többen mosolyogtak a gesztuson, azért is, mert idősebbek is helyet foglaltak a vendégek sorai közt. 4, 5 és 6, jó? De ez nekik épp úgy szólt, mint a fiataloknak, hiszen az est egyik legfontosabb mottója volt, hogy sosem késő elkezdeni.